Sziasztok, Joe vagyok, de elszólozzunk egy kicsit. Na, körbe mutatom gyorsan a kocsit, aztán mondom, hogy mi lesz ma. Na, úgy állunk a Delsollal, hogy epoxi alapozót megkapta a bal oldal, ezt újra kell fújnom. Nem fogom az egész autót lefújni, nem kap új szint, hanem a régi szint kapja vissza, ami rajta is volt. Illetve, tadam! Ez volt itt a jelentősebb sztori, hogy a jobb oldala is meg van csinálva az autónak. Ezt még egy sor epoxi alapozót kell kapnia, de gyakorlatilag ez is úgy áll, mint a másik, hogy egyenes lehet ráfényezni. Úgyhogy, ja, és figyeljetek már, kikaptam belőle még a maradék kátrányos hangcsillapító szar, míg középen van egy kevés ott, azt is kiveszem, aztán lehet kitakarítani az autót. Ott még van egy kis felületi rozsda, az meg lesz kapargatva. Ott lehet, hogy egy kicsit több is van, mint felületi, azt majd megnézem, és kijavítom. De a mai meló az, hogy csinálunk neki emelési pontot. Úgyhogy tartsatok ma is velem, mert egy emelési pont építés lesz az autóra. Emelési pont? De hogy emelési pont? Futómű bekötési pont. Az emelési pontjai tökéletesek. Azokat megcsináltam. Hanem egy futómű bekötési pontot csinálunk neki. Ugye a jobb oldalról kiszakadt a futómű bekötési pont, amikor vettem le azt a futóművet. Úgyhogy tartsatok ma is velem. Ez lesz ma, megcsináljuk az alján a maradék melót, és iratkozzatok föl. Most mondom itt az elején is, hogy iratkozzatok föl, olyan keveset iratkoztok föl, meg keveset kommenteltek, hogy nagyon-nagyon meg van rekedve ez a csatorna. Tehát látom, hogy tudom én, a nézőknek a 60%-a, aki megnézte a videót, az nincs feliratkozva. Úgyhogy légy iratkozzatok föl. Nagyon gyűjtöm a feliratkozókat. No, tartsatok ma is velem, essünk neki. Na, ő az ominózus futómű megkötési pont, amit meg kell csinálnunk. Nem egy hihetetlen durva sztori. Itt ezt még leszedem. Ezt a dobozt kiegészítjük. Megnézzük, hogy van a másik oldal megcsinálva, és az alapján nyertunk ide egy elemet. De egyébként jó hülyén van megoldva ez a futómű bekötés ezen a Delsollon. Sajnos bonyolultabban, mint kellene, de nem vész, mert megoldjuk. Itt, bezd meg. Ezt még le kell flexelnem, a kibaszott betonvasat föltaknyolta rá a majom arcú farok. De Isten, mi a faszomért csináltok ilyet? Miért? No, van még egy pár helyen probléma. Ezt a részt is itt kijavítom. Azok ott felületi rozsdás részek, amiket láttok még itt pluszba, azért meg adjusztálom az összeset. Tehát itt le lesz kaparva az összes felületi rozsda, le lesz kezelve, le lesz alapozva. Jó. Egy érdekes rész itt. Az ott szétjött. Ezt még itt szerintem én jobban megnézegetem, hogy mi a helyzet. De is ki van szedve ugye az üzemanyagtank, tehát azért most így van hely dolgozni. Na, legfontosabb, hogy ezzel kezdünk. Ez a futómű bekötési pont, mert hogyha az megvan, utána már vissza lehetne tenni az autót a saját lábára. Na, az lejött innen. Azt mondja, hogy ez itt egy ilyen külön kis doboz. Ebből kivágom ezt a rossz részt, amit látszódik, és oda csinálunk egy új elemet. Ez itt a alsó sín része. Segítkezett, vagy faszom tudja, minek mondják, frame rail in English. Nem tudom magyarul mi, magyarul még ezt nem tanultam. De a lényeg az, hogy ezt a dobozt ezt innen kivágjuk, az a következő. Ugye itt megvan egy jó gyári fix fulatunk, ahova csavarba megy, és így be tudjuk majd mérni, hogy oda hova tegyük majd a kis felfogatónkat.
No, hát ez valahogy így nézett ki eredetileg, megtaláltam még ugye semmit nem dobok ki. Tehát megtaláltam még az eredeti tetejét is. Ez a kis tuskó van benne, amiben a menet benne van. Látszik belőle valami? Látszik. És ez, amit most leműtöttem. Tehát egy tök új ilyet kell csinálnunk, egy olyan tetővel, hogy azt bele tudjuk tenni, és vissza tudjuk hegeszteni a helyére. Itt van közben levágtam már a dobozból is, ami rossz volt rész, amit le kellett. Ez egy viszonylag egyszerű forma. Azzal kezdem, hogy ezt megcsináljuk, és utána már tudom méretezni asztat. De ez pontosan kell, mert ez fogja megszabni. Ezen lesz egy furat, hogy hova mennek ezek a csavarok, illetve ez a tuskó. Ez nagyjából így néz ki a történet. Tehát a másik feléről is mutatom akkor. Tehát, ha lenne annyi kezem. Na, tehát ez így volt eredetileg. Csak ugye elfogyott körülötte az anyag. Ja. Na. Felhajlítom ezt a darabkát. Oda próbáljuk. Méretezünk. Csak még kell hozzá egy alkatrész a hosszlengő karról a szilentnek a vasa. Azt mindjárt leveszem és hozom. No, mindjárt kész az elem. Nagyjából a körvonalak jók, ott fönt még nem jó, de ezt a részt teszem be a nyújtózömítőbe. Elkezdem egy kicsit nyújtani, és akkor egy ilyen ívet fog kapni. Elhúzza majd a szerszám, és fönt már nem lesz akkor a luk. Ott átfedés van a két elem között, az csökken, és akkor tudom méretre vágni az elemet, így valahogy, és ott lesz majd még egy plusz hegesztés. Ez másfeles lemez, amiből én ezt pótlom. Ez itt elég vastag része ennek a kaszninak, és másfeles lemezben már problémás ilyen rádiusz beleütni, meg fölösleges is, hogyha meg tudom így oldani. Jó, hát tulajdonképpen kész van, mondjuk azt férfiasan bevallom, hogy ezt a vágást ezt elbasztam. Azt majd hegesztővel mindjárt megoldom. Amúgy a folt az kész, az egészen jól illeszkedik, egészen pofás lett. Simán csak meg kell hegesztenem, kicsit kalapálni hegesztésnél. Még szerintem egy fél millit innen lecsípek abból a vonalból, hogy tényleg tökéletes legyen, és hegesztem föl, hozom elő a hegesztőt. Illetve nem hegesztem még föl, mert ugye kell rá csinálni egy lukat a futómű bekötési pontnak. Úgyhogy először ezt megfoltozom a hegesztővel, megnézzük, hogy merre vitt el az elemet, oda próbáljuk, igazítunk még rajta, hogy tökéletes legyen, és aztán elkezdjük próbálgatni a futómű bekötési pontot. Na, ezt föltettem ide, nagyjából így már sejtitek, hogy mi a koncepció. Még ezt meg kell néznem, hogy itt hogy illeszkedik a régi darab, hogy lett az oda föltéve, de így akkor most már kitisztult, hogy mit is gyártunk és hogy gyártjuk, gondolom én. Na, mutatom, hogyha ezt én fölhegesztettem, mert ezen igazából más nézni való nincs, mint hogy fölhegeztem, és ennyi igazából. Na, meg is hegesztettem, ez azért úgy tisztességesen oda lett téve. Viszont gyorsan pakolok el, mert kibaszott vihar jön már megint. Én nem bírom úgy végig dolgozni a napot, hogyha sajátomon dolgozok, hogy ne kezdjen el szakadni az eső. Úgyhogy gyorsan pakolom a cuccot, mert elő van minden. Na, megvannak az alkatrészek. Itt ugye a belső része, a bekötési ponton. Ez itt a külső doboz. Ez nem tudom, hogy formára mennyire korrekt, vagy mennyire nem, mennyire korrekt a forma, hogy mennyire hasonlít az eredetire, ugyanis az eredetiből semmi nem maradt, és a másik oldalon is már javított van. Úgyhogy ez ilyen lett, amilyen lett. A funkcióját el fogja látni tökéletesen. Úgyhogy
Ennek lekezdem a belsejét, ennek nem kell, mert hozzáférünk, és ezt elkezdem fölhegeszteni, amíg ez szárad. Na, a belső része föl van varva, viszont mindjárt rám sötétedik, úgyhogy lehet, hogy a maradékot azt én holnap farrom fel. Ha egyáltalán hallottatok belőlem valamit, mert rajtam volt a pormaszk, úgyis becsiszoltam ezt. Lehet, hogy ezt már holnap adom föl, és akkor ezt most én gyorsan lekezelem. Igen, az lesz, hogy ezt lekezelem. Rozsdát alakítóval, és hegeszthető alapozóval, holnap reggel full hegesztés előtt. És utána fogom föltenni a külső részt. A külső résznek a belsejét én epoxival már kezeltem. Ugye nagyon hülye megoldás ez a bekötési pont, ez a doboz. Ugyanis nincs rajta hely, ahonnan be lehetne fújni. Ugye ez a belső része nem gond, ez a rész, mert ezt innen be tudom fújni. A rozsdát alakított, az epoxit, bármit. Viszont ugye itt van az a külső doboz, ide viszont nem tudok befújni semmit. Legalábbis hatékonyan biztos, hogy nem. Na hát ez itt a kis pörsenés, amit alulról láttunk, az egész hirtelen eszkalálódott. Ekkora lukat sikerült ide csinálnom. Abból a kis valamiből, ami egy rossz javítás következménye. Ugye. Rá volt hegesztve egy ilyen. Nem is tudom, hogy mi. Ez is rá volt hegesztve. És ugye elkezdett szétrohadni. Tehát az volt a lényeg, hogy ide nem javították ki a rozsdát, hanem rátettek a tetejére plusz egy lemez. Na most én ezt kivágtam a picsába, és megcsinálom rendesen ezt a javítást. De ez már a következő videóban lesz. Tartsatok majd is velem, iratkozzatok fel, lájkoljatok. Ez most egy ilyen rövid kis videó lett, megcsináltam ugye ezt az emelési pontot. És más nem is volt ebben a videóban, megcsináltam azt az emelési pontot, és ennyi. Úgyhogy ez lesz a következő videó tartalma, ahogy hozzájutok. Ugye az emelési pont az meg van csinálva, azt ott látjátok. Nem tudom, hogy mutattam, hogy ez is le van alapozva, ez az oldal. Úgyhogy haladok én ezzel, csak lassan. Na, következő videóban ezt a lukat befoltozom. Tartsatok majd is velem. Ja, meg iratkozzatok föl, meg lájkoljatok, meg kommenteljetek. Köszönöm.